Petri György. Mosoly. Meg fogok halni. Nem is oly sokára. És ez olyan könnyű szédülettel tölt el, mint ifjú koromban kezdő dohányosta az erkélyen reggelente leszívott első néhány sluk. Ez azóta elmúlt, persze, hogy elmúlt annyi minden. Hova tovább, csak egy maradt velem, de az igen. Istennek hála érte. A szem mohó, éhes kíváncsisága. A nézés gyönyöre, hogy minden látványa maga más-más módján színöröm. Egyformán szép a szurok és a csurgatott méz, vagy egy kazánház tekergő csövei burkolva üveggyapottal és sztaniollal. Vagy egy tengerszem türkisz csöndje kék fenyők közt és a levegő üveg hidege. Egy üres cigarettás doboz céltalan zörgő össze-vissza szádosása az útbetonján a változó szél szeszélye szerint. A mosoly. Egy besüppett ínyű fakó banyácska arcán. A szemzugában sárga gyanta cseppként megülő könny. Valamint a feszes húsú ifjú leány csöpnyi tokája. Fogainak kimutatott fehérje, miből bár egy kissé túl sokat mutat, ám ez nem baj. A szépség fűszere és forrása a hiba. Nem különben a munkásasszonyok viszeres lába. És a piacon a halárus nő pontyvértől és harcsanyáktól iszamos, félig elfagyott szederjes lilás keze. Mert az angyal a részletekben lakik.